Bátony-Terenye város a Palócországnak is nevezett Nógrád megye keleti részén, a Mátrától északra, a Cserhát-hegységet keletről érintve a Zagyva völgyében található. A településen áthalad, illetve érinti a 21-es és az ebből kiágazó 23-as számú főközlekedési útvonal. Átszeli a Budapest 60 Salgótarján vasútvonal. A 14 000 lakosú város Budapesttől mintegy 100 kilométerre, a megyeszékhelytől 15 kilométerre, Szlovákiától 25 kilométerre egy több kiágazású, széles völgyben található. Bátony-Terenye a kistérség székhelyvárosa, 4 korábban önálló település Nagybátony, Kisterenye, Szupatak és Maconka egyesítésével jött létre. Városi rangra 1989-ben emelkedett. Bár természeti egységektől tagolt a térség, közös múltjuk, hagyományaik, adottságaik és a jövőbe vetett közös elképzeléseik szoros kapocsként fűzik össze. A térséget kettészeli az országos Kék túra útvonala, amely több évtizede kedvelt úti cél a bakancsos turisták számára. A festői szépségű és érintetlen nógrádi táj változatosságához méltóan a kistérség Palóc hagyományrendszere, népi kultúrája páratlanul gazdag. A máig élő folklór hagyomány kincsei méltán vonzzák az érdeklődőket. A város környéke már a bronzkor második felében, időszámításunk előtt 1500 körül lakott volt, amelyet jelentős archeológiai lelőhelyek bizonyítanak. Fejlődése 1860-tól rohamos növekedésnek indult. Ekkor épült meg a vasút, és megindult a szénfeltárás. A nagyüzemi kitermelés 1868-ban Kisterenyén kezdődött, s legtovább 1992-ig Nagybátonyban tartott. A szénbányászatra természetes módon épült rá az ipar. Családok ezreit vonzotta a Mátra északi vidékére a munka, a jobb megélhetés lehetősége, Nógrád és a környező megyék, illetve az Alföld szegény paraszti falvaiból. A város legértékesebb műemléke a 13. században épült maconkai románkori templom. Szinte eredeti formájában áll a kis falusi templom. Többször leégett, de az újjáépítés során a lényeges építési jegyeket mindvégig megőrizte. Festményei és falképei 1280 tájáról, illetve a 14.-15. század fordulójáról származnak. A 20. században régészetileg és műemlékileg feltárták. A maconkai római katolikus templom mellett álló, műemlék jellegű díszes fakereszt a 19. századból származik. Kisterenye településrész néhány tömblakás kivételével kertváros jellegű, szabadon álló, jelentős számú házhellyel rendelkezik. A kisterenyei városrész nevezetességei közé tartozik a Gyürki-Solymosi kastély, illetve annak 13 hektáros ősparkja, ami számos ritka növényzete miatt
természetvédelmi terület. A Kárpát-medence északi része nevezetes barokk kastély típusának legdélibb példája, Magyarország egyetlen ilyen építménye. Az épületet 1790 körül építtette a Gyürki család barokk stílusban, melyet a nyugati homlokzat két sarkán lévő hagymakupolás oldaltorony tesz jellegzetessé. A második világháború után az épület sorsa viszontagságos volt, majd sorsára hagyták, a kastély eredeti berendezése elpusztult. A kastélyt Bátonyterenye város önkormányzata 1996 végén vásárolta vissza, igen leromlott állapotban, azóta sikerült az épületet kívülbelül felújítani. A kastélyban a településről elszármazott, idősebb Szabó István Kossuth-díjas szobrászművész Fába faragott élet címet viselő állandó emlékkiállítása látható. A tárlat emléket állít a művész munkásságának, átfogó képet nyújt életművéről. A bemutató kiemelkedő darabjai a két legjellegzetesebb műcsoport, a néprajzi tárgyú művek és a bányászattörténeti sorozat. Az utolsó teremben idősebb Szabó István szobrász műterme látható, berendezése a művész által használt szerszámok és eszközök. A gyürki-solymosi kastély főbejáratához vezető út melletti házak őrzik a falukép korábbi megjelenését. A népi lakóház jellegzetes palóc építészeti stílusa Szúpatak településrész 20. század elejéről származó házain is megfigyelhető. Szúpatak lakossága töredékére zsugorodott. A településrész megmentésre lenne érdemes, hiszen évszázados település szerkezete, a népi építkezés még fellelhető formái különleges értéket képviselnek, a 200 évvel ezelőtt betelepült szlovákság kulturális örökségét képezik. A kastély melletti dombon álló kisterenyei katolikus templom 1280-ban épült, román és gótikus stílusban, végleges formáját 1839 és 1844 között kapta. Szószéke középkori, a keresztelőkút 18. századi, a főoltára klasszicista stílusú. 1682-ben nagy tűzvész pusztított Nagybátonyban, ekkor leégett a község, a templom és a lelkészlak is. A templom újjáépítését 1735-ben kezdték meg. A domboldalban a falu egykori fő utcasora felett álló templom barokk stílusban épült. A nagybátonyi római katolikus plébánia templom egyhajós, a falusi templomoknál a barokk időkben szokatlan háromkaréjos szentéllyel épült. A templom belsőben félkörös diadalív választja el a szentét a két bolt szakaszos hajótól. 1930-ban az északi karéjban karzatot építettek, majd 10 évvel később az orgona karzatot is kibővítették. Bátonyterenye táji és népi építészeti adottságai mellett az alig 1 kilométer távolságra lévő híres búcsújáróhely Szentkút közelsége is fokozza a település jelentőségét. Itt található Magyarország egyik legjelentősebb Szűz Mária kegyhelye. Ide kötődik a Szentkút legendája és a forrás csodás gyógyulásai is. Szent László király serege 3-szor is sikeresen visszaverte a kunok támadását. A legenda szerint László lovának patája nyomából vékony sugárban kristálytiszta víz bugyogott fel. Ahol most Szentkút forrása van, ott is egy ilyen patanyomból tört fel a víz.
ide zarándokló hívők és turisták mind kipróbálhatják a víz gyógyító erejét. A 14. század végi gótikus római katolikus nagyboldogasszony templomot 1970-ben 4. Pál pápa Bazilika minor rangra emelte. A templom nyugati oldalán a szabadtéri szentmiség helyszíne, az oltár mögött a Lourdes barlang mind-mind turisztikai látványt is nyújt. De a városban is találhatunk, ha nem is csodatévő, de gyógyvízű forrást. Ide is zarándokolnak az emberek, és kis kannákban viszik a gyógyvizet. A forráskúttól nem messze található a város sportrepülőtere. A hegytetőről nem csak felszállni lehet, de gyönyörködni is a pazarkilátásban. Bátonyterenye közterein, parkjaiban nagy számban találhatunk szobrokat, domborműveket és emlékműveket, melyek jelentős része helyi vagy országos hírű alkotók műve. A bányászmúlt, a bányászatra való emlékezés szobrait a város számos pontján fellelhetjük. Talán a legismertebb Molnár Péter bányász emlékmű című kompozíciója a bányavárosban. A bronzból készült, szenetfejtő bányász alakja mögött bányai ácsolatot szimbolizáló, nevekkel telefaragott kő áll. Azoknak a neve összesen 118 emberé olvasható rajta, akik bátonyterenyeiként vagy bátonyterenyei bányákban szenvedtek halálos balesetet. Utolsó áldozatát 1983. január 26-án szedte a bánya. A Kisterenyei ABC melletti téren áll ifjabb Szabó István Flóra című alkotása. A szobor a tisztaságot, a fiatalságot és a tavaszt jelképezi. Idősebb Szabó István alkotása az olvasóbányász szobra az Ady Endre Művelődési Központ előtti kis parkban látható, amelynek érdekessége, hogy nem az alkotójára jellemző fából, hanem kőből készült. Szintén itt látható Ferenczy Béni Remeke, az ifjú bányász is. Az Ady Endre Művelődési Központ és Könyvtár az 50-es évektől működik. 1986-ban felújították az akkori kor követelményeinek megfelelően, de még most is a legszebb és legnagyobb tagintézmény a legtöbb tevékenységgel. Ilyen a könyvtári szolgáltatás mellett a bányász kulturális hagyományok ápolása, felkutatása, őrzése, a településrész Nagybátony-Maconka helytörténeti dokumentumainak gyűjtése, feldolgozása, színházi előadások, hangversenyek, színvonalas nagytermi rendezvények megtartásához is helyet és lehetőséget nyújt az intézmény. A város egyik büszkesége egy régi, a környék építészetére jellemző parasztházból átalakított kis magánmúzeum. Bariák Gyula képeslapgyűjtő kiállításának különösen értékes része a történelmi Nógrád vármegye településeit bemutató anyag, ami nem csak a 19.-20. század fordulójának hangulatát tükrözi, hanem a vidék érdekességeit is korhű állapotukban mutatja be. A gyűjtemény számos ritka darabot is tartalmaz. A jövőért való felelősségteljes gondolkodást jelzi, hogy a városban 3 általános iskola, valamint 2 középfokú oktatási intézmény is működik. Hidd, hogy nem akar kifesteni.
A település számos óvodája közül az egyik egy gyönyörű, műemlék jellegű kúriában kapott helyet. A 4 település középpontjában, Nagybátonyban található a város és a kistérség igazgatási központja. A 2004-es évben a város példátlan nagyságú több mint 1 milliárd forintos támogatási összeget nyert az Európai Unió strukturális alapjaiból. 2007-re olyan kistérségi központot és közösségi házat hoztak létre, amely nem csak a város, de a hozzátartozó kistérség számára is biztosítani tudja a szolgáltatások megfelelő színvonalú ellátását. A város településfejlesztési koncepciója a lakóhely minőségének javítása, a lakókörnyezet fejlesztése, a magas színvonalú egészségügyi ellátás fenntartása. A Bátony-terenyei önkormányzat elsődleges feladatnak tartja a főként helyi lehetőségeket kihasználó munkahelyteremtést, iparosítást, az infrastruktúra és az idegenforgalom fejlesztését. Folyamatosan növekszik a városnak a térség társadalmi-gazdasági életében betöltött szerepe. Lényegesen átalakult a helyi gazdálkodás szerkezete. Kedvező jelenség, hogy a városi funkciók erősödésével egyidejűleg jelentős növekedésnek indult a terciér, a vállalkozói szektor. Bátony-terenyén épült meg a megye második tanúszodája, amely 2005. szeptember 1-én nyitotta meg kapuit az úszásra vágyók előtt. Az úszoda fő profilja az itteni és környékbeli gyerekek iskolai úszásoktatása, de emellett a sportolásra és kikapcsolódásra vágyó vendégeket is várja. Az impozáns épület méltán vált a város új szimbólumává. A város sportrendezvényeinek másik lehetséges helyszíne a füves focipálya. Nógrád megye legnagyobb felületű állóvize, a Maconkai víztározó, a Mátra-hegység lábainál 65 hektáron terül el a 23-as főút mellett. Az elmúlt években már országosan is megalapozta hírnevét, köszönhetően bőséges halállományának és csodálatos környezetének. Vize tiszta, szennyeződésmentes, növény- és állatvilága igen gazdag. 35 halfaj, köztük különlegességek is, és több száz 10 kilogrammot meghaladó rekordlistás egyed úszkál a tóban. A Cserhát Lankás dombjai, a Mátra vadregényes csúcsai, ami búvóhelyül szolgált a híres mátrai betyár Vidróczki számára is, rendkívül változatos látnivalót nyújt a természet szerető emberek számára. A festői szépségű erdei környezet, a ritka növények kellemes kikapcsolódást biztosítanak a természetet, túrázást, kirándulást kedvelőknek.